hogy pillanatok alatt egy óriási üzleted lesz. Még mielőtt a történetbe belekezdenék, a blogomban volt egy ilyen marketing rész is, amit elnézést kérek. Ugye egy versenykiírást hirdettem. Ugye az a szokás, hogy az elején az ember nem vesz magának, hanem úgymond a Camino irodába egy adományért cserébe úgymond kap egy kagylót, és ezt a kagylót kiteszi a hátizsákjára, és akkor ezt úgy végigviszi az úton, és akkor látja mindenki, amúgy is látják, de akkor látja mindenki, hogy ő zarándok. És ugye én azt mondtam, hogy ezt a kagylót annak fogom adni, aki olvassa a blogomat, és a tegnapi nap folyamán tesz egy blogbejegyzést, hogy mennyi volt a személyes pontértéke, és hát neki van a legnagyobb személyes pontérték, akkor ő fogja kapni ezt a kagylót. Egy valaki nagyon szerette volna ezt a kagylót megkapni, ezért olyan személyes pontértéket produkált, hogy igazából utána ez nem generálta újabb bejegyzéseket, hogy én is ennyit csináltam, meg én is annyit csináltam. Úgyhogy én szeretném odaadni nagyon nagy szeretettel ezt a kagylót az egyik kedvenc direktemnek, Máté Ildikónak. Nagyon gratulálok neki. Hány pont volt? 789. 789 személyes pontérték múlt hónapban. Gratulálok. Oké. És akkor a történet, remélem el tudom mondani. Az a szokás, hogy ugye az ilyen zarándok szállásokon, meg különböző más helyeken is vannak ilyen menük, ilyen zarándok menük este, tehát ilyen vacsora menü, és akkor ugye a zarándokok, amikor ugye megérkeznek, már ugye pihentek, ugye, akkor úgy leülnek egy közös vacsorára. És ugye én, mint aki egyedül mentem, akkor voltak mindig ilyen két székes asztalok tulajdonképpen, és így néha úgy hozta a sors, hogy ugye valaki velem szembe került, és akkor ugye elkezdtünk beszélgetni. És az egyik alkalommal egy nagyon idős bácsi ült le velem szembe az asztalhoz. Kiderült aztán később, hogy nem annyira idős az illető, csak öregnek néz ki, mert még csak 64 éves volt, és Új-Zélandról érkezett. És szokás nem mindig, ugye, hogy megkérdezik, hogy hát miért jöttél a Caminóra, mit cipelsz a zsákodba, mi az oka. És elkezdtünk beszélgetni ezzel a bácsival, aki amúgy nem volt egy ilyen szószátjárt embert, és ugye megkérdezte tőlem, hogy én miért jöttem el. Elmondtam neki, és utána én is megkérdeztem. És hát egy ilyen hosszú csönd következett, és ebből először arra gondoltam, hogy hát ő nem akar erről beszélni, de aztán elmondta, hogy az idén halt meg neki az édesapja, aki 86 éves volt, és igazából ő most született meg. Most kezd el élni tulajdonképpen, és hát nagyon nem tudja azt, hogy esetleg ez nagyon késő már. Ugyanis az történt, hogy egy ilyen farmer gazdaságuk volt Új-Zélandon, és ő mindig szeretett volna világot látni, szeretett volna valamit elérni úgymond az életbe. Nem értettem pontosan azt a szakmát, amit ő szeretett volna, de mivel az édesapja elvesztette az egyik kezét elég fiatalon, ezért ő neki ott kellett maradni a farmon. És soha nem mert ellent mondani. Tehát nagyon gondolom, azt kell feltételeznem, egy nagyon kemény édesapja volt, soha nem mert ellent mondani. Az édesanyja már meghalt régebben, és egészen az édesapja haláláig nem merte azt mondani neki, hogy figyelj, én nem csinálom ezt az egész dolgot, én nem vagyok itt a gazdaságban, hiszen ahogy elmondta, ez egy nagy gazdaság volt, tehát nagyon könnyen tudták volna őt pótolni alkalmazottal valamivel, de ami a lényeg, hogy nem tudott ellent mondani az édesapjának, és az egész életében az ő életét élte. És igazából most, hogy meghalt, most először utazott úgymond külföldre, és eljött erre az zarándokútra. És engem nagyon megérintett ez a történet, ahogy ott ült előttem, megtörtem, mert igazából, ahogy láttam rajta, igazából
ugye azt mondja, I have no time, tehát hogy már úgy érzi, hogy már nincs ideje. És amiért én ezt a történetet elmondtam nektek, az az, hogy érdemes esetleg elgondolkodni azon, hogy biztosan a saját életeteket élitek-e, saját életünket éljük-e, és hogy van-e a te életedben valaki, akinek esetleg már nemet kellene mondanod. Nemet kellene mondanod valamire, akár a munkahelyeden, akár a családi környezetben, aki úgy rátelepedett, és valahogy visszahúz téged, és valahogy nem enged. Én nagyon szerencsés vagyok abban, hogy nincs ilyen az én életemben. Nagyon szerencsés vagyok abban, hogy nem kellett vinnem ilyen követ, amit ott le kellett volna, amit le kellett raknom azon a bizonyos dombon. Más miatt mentem erre az útra, de én nagyon megérintett engem ennek a bácsinak a története, és én azt javaslom neked, hogy gondold végig azt, hogy a te életedben véletlenül se fordulhasson ez elő. Ehhez kívánok nektek sok sikert. Köszönöm szépen a figyelmet.